mivel, mint említettem, tehát még egyszer elmondom a kamera kedvéért, hello, szia anya, hogy én a barátaimmal kijöttem ide, szerettem volna egy kis emlékezést megejteni baráti társaságban. Arról nem tehetek, hogy közben önök is, vagy ti is kijöttetek. Úgy látszik, hogy sokaknak jut most eszébe ez az emlékmű. Nem az emlékmű, hanem amit takar. Az a gyalázat, amit 88 évvel ezelőtt elkövettek a magyarság ellen, és ami most is folytatódik. Most már nem a határokat akarják tologatni, hanem minket akarnak kiirtani egyenként, vagy összesen mindenkit. A turul madárral kapcsolatban, illetve a magyar ereklyékkel és szimbólumokkal kapcsolatban. Igen, ott van az árpád-sávos zászló, meg még egy. Azt mondják rá, hogy önkényuralmi jelkép. Én meg azt mondom, hogy önkényuralmi jelkép az, aminek a nevében, aminek az égisze alatt emberek tömegeit írtanak ki. Lehet, hogy az árpád-sávos zászló olyanok kezébe lengett valamikor, akik népeket írtottak ki, én ezt nem hiszem maradéktalanul el. Az árpád-sávos zászlónak nem ez a szerepe. Azt viszont tudom, hogy 60 éve írtanak egy népet Palesztinában, nem mondom ki, hogy ki, a zsidó. Szabad. Ki lehet mondani? Nem lehet. Miért? Mert nem lehet. Ők kimondhatják, ami nem őket. Akkor én is kimondhatom az őkét. Jó. A lényeg, nem ezen van most a hangsúly, kimondom vagy nem. Ők egy bizonyos csillag égisze alatt írták a népeket, és közben emelik sorba az országban mindenhol a mindenféle számunkra idegen és gusztustalan jelképeiket, miközben a miénket lerombolják. Minket üldöznek, a magyarokat. Összeterelték, hál' Istennek nem jött nekik össze, legalábbis remélem, a Fibisz aktivistáit, hát én őket úgy hívom, hogy a fiatal aktív szocialisták, összeterelték őket, hogy ellentüntetésbe menjenek át a Turul-szobor mellett kiállókkal. Mi van? A FASZ, már bocsánat, a Fiatal Aktivisták Szövetsége, az nem magyar? Itt nem lehet különbséget tenni MSZP-s, Fideszes, Jobbikos, bánom én kicsoda, itt mindenki magyar ebben az országban. De nem teheted meg vagy te, hogy lerombolsz valamit, ami magyar, és én sem. Főleg úgy, hogy közben idegen jelképekkel kell élni. Amerikai zászlós pólóm van, kérem szépen, csak képletesen. Ó, de jó gyerek vagyok, igaz? De ha magyar zászló van nálam, vagy ilyen, hogy ezt hordom, akkor fasiszta vagyok, akkor ti is azok vagytok. Ennyit akartam mondani, hirtelen nem jut eszembe más, de én megkérem a Kalmár Lászlót, hogy folytassa helyettem, meg aki el akarja mondani a véleményét, szintén álljon ide és mondja el. Egymás közt vagyunk, nem kell izgulni. Hajrá!